Sziasztok! Ma lepotyog szempillája, csak műszempilla nem használom. Amit tudunk, készítetek egy stílusot, egy tusvonalam is, szempillaspillával is készül. Nagyon kell hétköznapra is tudtok, vagy hétvéget is tudunk elkészíteni a képeket és arcképet. Természetesen a vitaminos szérén. És mutatok egy trükköt. Ezzel a lórával, a szempillaspillával, teljesen egy kefével használom, mutatok is egy kicsit a szempillaspillát. Ez meg ilyen teljes lórával, maszkával, ez a Super Clone, egy hatott egy kefét szempillaspillával szoktak használni, egy picit kefével, és tusvonalam is egy hozzáadása, és a tusvonalam szoktam használni, egy ilyent, és a pici beremártott, és lehet a tusvonalamat, amit praktikusabb lehet készíteni egy hétköznapra, nagyon-nagyon egy igazgalom, és használnomat az Essenci egy Gate Bank Lashes Volume Clone Mascara használom, és egy nagy devóción, és nagyon jó praktikusat, egy kis kefével használom, mert göndörított és bömbörböntött szempilla volt. És nem utolsó sor, ez itt a Della Cosmetics Mascara, az is az egy jó kis Della Glamour Club Up Mascara, ez nagyon jó hatás, szempillaspillával szoktam, és ez a kefe szokta kicsit göndöríteni, és lehet leúzatom a szempilla göndörítót, és ez a lehet szép lesz a szempilláját, természetesen praktikusabb is, ha talán, és nagyon szépket. Amla szó, hogy a nekünk, így jártam. Mutatom a luxusot. És egy nem utolsó sor, a Lancôme szempillaspillával szoktam használni, egy kefébe segítségével tudok ki túlspillához, és egy kiigazítja, akkor látszik is a szempillaspillával, és tökéletes használom. Nagyon ez egy praktikus, amit lehet utazni, vagy valahova megyek, akkor egy hoppit, egy Lancôme használom. Ebből a segítségével, aki megszáradt a szempillaspillát, akkor lehet göndöríteni, csak a göndörítőre szállítja, használnak a göndörítésén, megigazítja, meg a másikat is. Ezt a mind a kettőt használom. Cuki. Ha tetszettetek fogok, nyomja el a lájkokat, akik felfedezetek, adtak, és további szép napotot kívánok, és szép estét mindenkit. Puszi, baby bűn, sziasztok!